Rámenjünk-e a férjezett nőkre? Az általános, kreativitásmentes álláspont az, hogy ne. Keressünk mást, az a nő foglalt, tartsuk tiszteletben a házasság szentségét. Ez egy orbitális nagy baromság. A legtöbb férfi végtelenül semmilyen. Nem tudnak semmit sem adni. Annyi számukra a párkapcsolat, hogy leültetik a nőt a Netflix elé, elviszik moziba, koncertre, kommunikációban nullabitesek, beszédük tele van alpári káromkodásokkal. Nekem, mint fenomenálisan érdekes egyéniségnek, kötelességem ezen borzadályos szituációból kimenteni a hölgyet. Van még egy erőteljes érv. Abból, hogy ő férjhez ment, egyértelműen következik, hogy a tartós, komoly párkapcsolat híve. Én is ezt keresem. Tehát ott egy újabb, szignifikáns közös pont.